Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt a Google Pixel 9. Ez az első gyári Google telefon, ami hivatalosan kapható itthon. A 9-es szériát ugyanis az Alza, a Yettel és az eMAG hivatalos forgalmazóként értékesíti idehaza. A sima Pixel 9 az aktuális alapmodell, tele AI funkciókkal, a videóban pedig megnézem, hogy mit kell róla tudni. Kezdjünk! A kibontási élmény egy picit más a megszokottól, most a kis tépők után oldalra kell egy papírcsomagolásból kinyomni a dobozt, majd egy külön tasakban a papírokat, alatta pedig a telefont, végül pedig a töltőkábelt találjuk. A megszokott USB A-C átalakító most már nem a csomag része, ez kikerült, ahogy korábban a töltőfej is. A design az szubjektív, de szerintem igencsak eltalálták. Az anyaghasználat és az összeszerelés az kiváló lett, szatén hatású matt alu kerete van, akárcsak az S24-nek, és Gorilla Glass Victus 2 az elő- és a hátlap is. A kidolgozás az kifogástalan, és a kávák is egyformák minden oldalon. A kameradudor elsőre szokatlan lehet, de két jó tulajdonsága is van. Egyrészt nem billeg a telefon az asztalon, másrészt így meg tudod az ujjakkal támasztani a telefont, így stabilabban kézben lehet tartani. Ami viszont nem tetszik, az a bekapcsoló gomb helye, továbbra is az van felül, alatta a hangerő gombok, pont fordítva, mint ahogy megszoktam, így ezt hát jó darabig szokni kell, nekem egy hét alatt még nem sikerült ezt megszokni. Van IP68 vízállóság is, így minden ki van pipálva a külső terén, nagyon egyben van ez a telefon, nagyon prémium, és vakteszten amúgy nagyon hasonló, mint az S24. De hát a fő konkurens amúgy is az S24, illetve az iPhone 15, illetve a hamarosan megjelenő iPhone 16. Méretben is nőtt és hízott egy picit, a kijelző most már 6,3 hüvelykes, ezzel nem nevezhető már kompaktnak, de a hagyományos nagy Android telefonoknál jóval kisebb. A kijelző az egy remek darab, 120 Hz képfrissítése van, Actua OLED panel Full HD Plus felbontással, nagyon magas 2700 nites csúcsfénysűrűséggel, ami az előbb említett konkurenseket simán lekörözi. A színkezelés terén 16 millió színárnyalatot jelenít meg, és van HDR10 Plus szabvány is, és mindig bekapcsolt kijelzőmód is. A megjelenítő tényleg nagyon szép, éles képet ad, jó a mozgás megjelenítés is, nagyon szépek a színek, gyönyörű szépen van kalibrálva, nagyon jól színhelyesnek mutat mindent. Kiemelkedően szép a képe, és tényleg nagyon fényes, teljes napsütésben sincs gond a leolvashatósággal. Amire figyelni kell, hogy első bekapcsoláskor gyárilag 60 Hz-re van állítva, a simább mozgást azt be kell kapcsolni külön a kijelző beállításoknál, hogyha a 120 Hz-et ki akarnád használni, hát ez érdekes megoldás. A kijelző alatt található az új lenyomatolvasó, a piacon elérhető legjobb ultraszónikus megoldás került bele, ami villámgyors és az optikai lenyomatolvasóhoz képest pontosabb, hogyha nedves az ujjad. Az elhelyezése is tökéletes, magasan van, nagyon kényelmes. A hangzás sztereó, a beszélgetési hangszóró a lenti hangszóró párja. A hangzás nem rossz, hangos is, de nem kiemelkedő, mind az S24, mind az iPhone 15 az szebben szól. Hardwareből a Google a saját negyedik generációs Tensor chipjét kapta meg 12 GB RAM-mal. Tárhelyből 128 GB az alapopció, valamint létezik belőle egy 256-os példány is. Megjelenéskor az Alza egy kuponkóddal a 256-os variánst adja a 128-as árán, de ez az akció sajnos nem tudom, hogy meddig tart majd. A Google-től, ahogy megszokhattuk, a hardware inkább a használati élményre és a képfeldolgozásra, valamint az AI funkciókra és az energiahatékonyságra gyúr rá, nem pedig a nyers teljesítményre. A telefon használata sima, tökéletesen fut minden, de a benchmark teszteken nagyon messze van a zászlóshajóktól, és ennyi pénzért papíron ez az egyik leggyengébb telefon. A stressztesten 61,5%-os stabilitással futott, közben forró, de még kézbe vehető. A játékok azok simán futnak rajta, eközben nem is hajlamos forrósodásra. Normál használat mellett tényleg nincsen melegedés, csak langyos lesz a készülék, teljesen rendben van, és tényleg kellemesen és simán fut vele az operációs rendszer. Kapcsolat terén dual SIM képes, egy nano SIM és egy eSIM opciónk van, illetve Wi-Fi-ből 6-os szabványt, Bluetooth-ból pedig 5.3-as szabványt ismer. Van NFC is, valamint egy gyors USB-C portja az adatátvitelhez. Van egyébként benne szatelites vészhívás képesség is, viszont ez jelenleg csak az Egyesült Államokban működik, pedig egyébként hardveresen több mint 150 országban képes lenne rá.
majd talán később egy szoftver frissítéssel. Az oprendszer Android 14 a teljesen gyári Android felülettel 7 év frissítést ígér mellé a gyártó, tehát Android 21-ig támogatott lesz, és vélhetően az első telefonok egyike lesz majd, ami megkapja az Android 15-öt, amint az megjelenik. Remek ez a felület, stabil, személyre szabható, csak Google alkalmazások vannak rá előre telepítve, tényleg nincsen semmi felesleges sallang. A hangsúly az itt az AI-on van, a Gemini-on, ami a Pixel telefonok mellé egy évig ingyenesen jár. Ez gyakorlatilag olyasmi cucc, mint a ChatGPT, mindenre tud valamit mondani. Kereshetsz képen levő dolgokról információkat, ötleteket gyűjthetsz tőle, akár szöveget is tud neked írni, hogyha úgy van, sőt, még beszélgetni is tud. Összegezni tud szövegeket, cikkeket, e-maileket, ráadásul több mint 100 nyelven beszél, magyarul is, igaz, a teljes képességének kihasználásához angolul kell használni. Van a Samsungnál már bemutatott Circle to Search is. Fotószerkesztésben is ad valamit hozzá, lehet hátteret módosítani AI segítségével, tárgyat eltüntetni, átméretezni, vagy bármi mást hozzáadni parancsszavakkal, de ezeket egyébként korábban máshol is láthattuk már. Van egy rakat funkció, ami viszont nem érhető el itt helyben, például a Pixel Studio vagy a Pixel Screenshots. Összességében nagyon okos, nagyon szerethető ez a rendszer. 2 generációval ezelőtt csináltam róla egy összegző videót, ami itt fent megnézhető. Azóta nincsen sok változás, csak a Gemini az, ami igazából újdonság, ami pedig ugye a Google Asszisztenst váltotta. Az aksi 4700 mAh, az üzemidő pedig igencsak acélos. Egy napot kemény használattal is simán kibír, hogyha pedig nem nyúlunk hozzá, szinte alig merül, nagyon jó a készenléti ideje. A PC már üzemidő teszten a legjobb telefonok között tanyázik, és tavalyhoz képest sokat fejlődött. A töltés is fejlődött, de továbbra is az egyik leglassabban töltő telefon. 27 watttal tölt vezetékesen, 15 watttal vezeték nélkül Pixel Standen, 12 watttal sima Qi töltőn, valamint tud visszatöltést is. Töltési időben ez 1 óra 23 percet jelent teljesen lemerült telep esetén. Kamerák. A fő egység 50, az ultraszéles 48 megapixeles, a selfie egység pedig 10,5 megapixeles felbontást tud. Mind a 3 autofókuszos és mind a 3 támogatja a 4K videó felvételt. A kamera app rendkívül jól használható, Pro mód ugyan nincs, de néhány beállítás módosítható, van legjobb fotófunkció is, ilyenkor több képet készít és a legjobbat választja ki az AI segítségével, illetve van benne egy másik érdekes AI funkció, a közös fotó. Hogyha nincs, aki fotót készítsen rólad, és például mondjuk a barátodról, mindegyikőtök csinál egy fotót így a másikkal, majd az AI segítségével egybegyúrja a 2 képet, és mind a ketten rajta lesztek. Ez egyébként tök jól működik. A fotós képességekre pedig nagyon kíváncsi voltam, mivel ugye a Pixel telefonok ebben mindig jók, és a DxOMark szerint egyből a 7. helyre volt jó a Pixel 9, úgyhogy nézzük. Az elsődleges fotók nagyon jók, kiemelkedően jó a dinamikatartomány, nagyon sok a részlet a fotókon, a színek, az expo tökéletesen valósághű, nagy a kontraszt és semmi zaj. Mivel telefotón nincs, ezért szenzorzoommal éri el a 2-szeres nagyítást, a fotók így is nagyon jól sikerülnek. Az ultraszéles egység is remek darab, ez igazából top szint. Ugyanazokat tudom róla elmondani, mint az elsődlegesről, csak itt nagyobb a látószög. Autofókusz képessége miatt makróra is használható, a fotók így is kiváló. Portré tekintetében 2 fókusztávolságot tud, mindkét esetben kiemelkedően szuper fotók készülnek, remek részletességgel, háttérelválasztással és bokeh hatással. A selfie egység is jó, még nehéz fényviszonyok között is jól működik, jó a részletessége is, valamint az autofókusz miatt mindig éles a képe. Éjszaka alapvetően jók a fotók, de nem kiemelkedőek. Néha kicsit túlfényesít, és a dinamikatartomány is érdekes, például a hotel feliratnál nem tudja kezelni a fényeket rendesen, kiég a felirat, pedig erre sokkal olcsóbb telefonok is képesek. Ultraszéles esetén éjszaka eléggé ügyes a telefon, sok részlettel és jó színekkel dolgozik, de a dinamika probléma itt is fennáll. Összességében az éjszakai ultraszéles felvételek egyébként top szintűek. Videók terén egyébként van HDR lehetőség is, ez külön bekapcsolható. A 4K felvételeknek jók a színei és a dinamika is, a részletessége is jó, de nem kiemelkedő. A hátlapi egységek között a videózás közben is lehet váltani, és az ultraszéles itt is ugyanolyan jó minőséget tud, mint az elsődleges. A stabilizálás remek, séta közben is sima a felvétel.
Éjszaka az elsődleges egészen jó képeket produkál, de azért van, ami elmosódott részlet, valamint zajos is tud lenni a felvétel. Az ultraszéles az már nem igazán jó, még mindig látszik, hogy miről van szó, de eléggé zajos a végeredmény. Én mondjuk nem gondolnám, hogy a 7. helyet ér a tudása a DxO-nál, de azt aláírom, hogy nagyon jó a telefon fotós képességekben, de például az S24 is nagyon hasonlót tud, mint ez, ott ráadásul van egy 3-szoros dedikált zoom objektív. Úgyhogy hát nézzük meg az összegzésem. Rendkívül jól összerakott telefon lett a Pixel 9, árban pedig hasonló, mint a közvetlen konkurensek, vagy mint voltak megjelenéskor. A kialakítás, a kijelző az remek, és a szoftver a belepakolt AI funkciókkal nagyon jó, és hát kamerában is a jobbak közül való, üzemidőben is nagyon acélos. Ellenben tényleges hardveres erőben le van maradva, valamint nagyon lassan tölt. Az S24 az egy nagyon hasonló telefon, ott is vannak AI funkciók, és egyébként a Gemini is telepíthető rá, sőt, még telefotó is van, ráadásul mivel már több mint fél éve jelent meg, árban sokkal kedvezőbben hozzá lehet jutni így. Én azt mondom, hogy a Pixel 9 nagyon tetszett, de árban most így megjelenéskor nem éppen a legjobb deal, az S24 már jóval kedvezőbb ára miatt. Én egy kicsit még várnék vele, hogyha ilyen telefont akarnék venni. Ti mit gondoltok róla? Írjátok meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek a tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!